parti kívülről nézve azt szerintem korunk legjellemzőbb momentuma. Ez a kor szülte, ez a miénk, ez a mi korunk, a parti kora. Egy hétvégén Magyarországon közel 30-40 ezer ember fiatal indul el partizni. Szóval azért ez már kicsit kinőtte magát. A New Yorkiak is azt mondták, hogy Budapest csúcspont. Hány ember dolgozik most? 50 mondjuk. Hát 40-50, nem tudom pontosan. Mi az, aminek még el kell készülnie? Hát a fényeknek nagyon, a videót már kéne is találni, de nagyon. Az csúszásban van, az nagyon csúszásban a videó. Itt lesz vízibalett, meg pacsi, meg tánc, meg videó, meg minden. Itt is, ugye ki van hangosítva, szerintem itt is lesz őrület. És hát ott hátul, ott félig készen van, ott ilyen árjátékosok lesznek végig. És a Nagyberecében meg pacsi van. Szóval őrület, tánc, buli, csajok. Az én szakmám az a promóter, helyes szép magyar szóval. A promóter az azt csinálja, összerántja a bulit, leszerződtet, leszervezi a promóciót, összerántja a zenészeket, leszervezi a látványt, a technikát, a biztonsági szolgáltat, a büfét. Ez a promóter. Hát ez valahol nekem a Tilos az Ában kezdődött, én ott dolgoztam, a bárban. És aztán egyszer csak elkezdtem szórakozásból DJ-zni a Pautai Zsolttal, és akkor ebből elkezdtem DJ-skedni, és akkor utána így akartam csinálni ilyen elektronikus zenei partit, ami még nem volt Magyarországon igazából. És akkor végül is összerántottunk egyet, aminek igen nagy sikere volt az akkori időben, azért mondjuk egy 200 fős parti azért abban az időben szerintem azért egy szép teljesítmény volt Magyarországon, hát ez volt mondjuk 91-2. Hát lassan most a 11 éve tolom ezt a dolgot. Ez hogy nyomtad így le, hogy ilyen izével? Van ekkora a fóliád, vagy mi? Aha. Ez de kell. Szóval ezeket rakjuk bele a vetítőkbe. Magyarország az arról is híres, hogy igazából itt nem klubélet van, hanem parti kultúra. Az embereknek nincs annyi pénzük, hogy minden nap elmenjenek szórakozni egy klubba, ahol minden nap más típusú program van, akár, hanem partik vannak, amik különböző helyszíneken, egy bizonyos időben, és akkor itt most mondhatom Török Bálintól kezdve Színetrip, tehát Törökfürdő, Frankhegy, vagy a Citadella most. Hát ott a New Yorkiak, két New Yorki vendég volt, fölmásztak még valami tetőre, és álltak a buli végén, és azt mondták, hogy nekik ez a pályafutásuk csúcspontja. Tehát, hogy így ilyen helyen játszhatnak, hát az őrület.
Az összes külföldi DJ, akik jönnek ilyen partikra, meg vannak őrülve. Milyen gyakran jársz partiba és miért? Ha nagyon jó partik vannak, hát akkor előfordul, hogy azért belecsúszunk egy 20-asba egy hónapba, de vannak olyan hónapok, amikor egyszerűen nincs kedve az embernek elmenni, vagy nincsenek jó bulik, akkor 1 vagy 2 parti maximum. Nézz körül, tehát ennél jobb szombatestét ki kívánhat magának. Egyszer csak észreveszed, hogy elkezdődött a buli. És akkor van egy pillanat úgy éjfél után valamikor, amikor meg azt veszed észre, hogy hát elvesztette mindenki a fonalat, és valami olyan pancsolás van, amit felnőttektől el sem tudsz képzelni. Szóval nagyon érdekes. És itt kibulizza magát az ember, 3-kor vége van, akkor 3:30-ig fölöltözöl, 4-ig itt lehet még beszélgetni az előtérbe, aztán hazamész, és alszol egy nagyon jót. Growing up in the United States, specifically Arizona and Connecticut, I've been to a variety of different parties, some pool parties, some music parties, but never a combination of music in the water, you know, with this kind of atmosphere and this kind of age group. Hogy valaki így mulat a hétvégén. Hát, kicsit furcsa. Ilyen nagyon ritkán van, bárhol a világban, hogy mondjuk reggel 6-ig, szerdán, kint szabadtéren buli van. Hát ilyen nincs. Akkor Kisszeli Múzeum. Ott egy internetes társaságnak volt egy privát bulia. Ott 10 méter magasan játszottam az emberek fölött, és velem szembe pedig Miklós Erika, operaénekesnő. Tehát én játszottam a lemezeket, és ő pedig énekelt rá. Őrület. Ugye ezeken a bulikon 2 dolog számít, vagy sok minden számít egyébként. Fények vannak, nagyon-nagyon erős hang, ami mellett nem nagyon lehet beszélgetni. Az emberek általában fogyasztanak valamilyen tudatbefolyásoló dolgot, ami vagy alkohol, vagy nem tudom, más ilyen úgynevezett kábítószer, ki, hogy mennyit, és a többi, de az egésznek a célja az, hogy egy picit máshol legyünk. Alapvetően az egy technóbuli lenne, de nyilvánvalóan a Vidám Park miatt és az ingyenes játékok miatt nagyon sok más zenét szerető fiatal is eljön szerintem. De legfőképpen az elektronikus zenei szénára korlátozódik ez a dolog. Tehát az emberek 80%-a maga technóért jött el, tehát tudja, miről van szó, a másik 20% pedig jól érzi magát itt a Vidám Parkban. Ugye itt egyben a zenei stíluson, a zenei szórakozáson kívül megtalálható hogy mondjam így, játékos szórakozás, és az emberek felülhetnek itt bármire, a jegy magába foglalja az árat, a játékszereknek a használatát, és ez szerintem önmagában így, ezek a dolgok így eléggé vonzák az embereket, és jól érzik magukat. I find the people, party people from south, from east are better than in the north. They have more power, you know. It comes more power, more energy from the dance floors. It's amazing. Milyen korosztály jár ide? Szerintem az olyan 20-25, ez az ideális. De hát mindenki úgy gondolja. Most én nem vettek meg egy 16 évesre például, mert most látom először itt, lepocsisztam vele, és nagyon jó fej, és most nem azt számít, hogy ki hány éves, hanem hogy mennyire tetszik neki ez a buli. Szerintem nem azt számít, hogy ki hány éves. Mindenki jól érzi magát, nem? És akkor lehet jó fej valaki.
Ez egy táncolós műfaj. Ez is megkülönbözteti a rockzenétől. A rockzene az hallgatós műfaj volt igazából, ugye a zenekar, azt tudja mindenki, kiment a színpadra, és a közönség azt pedig nézte, és közben kiabált, kúrjongatott. A technó azáltal, hogy megszűnt a szöveg, ugye, tehát instrumentális zenéről lévén szó, eltűnt az ideológia. Tehát nem volt igazából verbális mondanivaló. Igazából a DJ-k már unták a zenéket, és akkor egymásra játszották rá. A diszkó halála, amikor már egyszerűen már mindent lejátszottak, és már mindent sokszor. És akkor valami újat. És az egész erről szól, hogy te két zenéből hogy tudsz egy harmadikat csinálni, vagy 3 vagy 4 zenéből. Vannak a particicák, akkor vannak úgynevezett grizzlik, de ez a grizzly téma ez ilyen érdekes, mert ugye tudod, nagy darab, kigyúrt, kopasz, stb. És sok kis fiatal gyerek, vagy mit tudom én, aki mondjuk nincs 180 centi, 120 kiló, az ugye grizzly parája van, hogy úristen megy, és őt fogják nézni, és jaj, ha rálép a lábára, mi lesz, stb. Stb. És vannak azok, akik tényleg így 95-96 óta ezt a zenét szeretik, és így nem koptak ki az idők által, hanem még ma is itt buliznak. 2-3 óra körül van a csúcspontja, akkor pörög legjobban. Általában ugye akkor játszik a legnagyobb nemzetközi vendég, tehát akit éppen meghívtunk, és ugye rá így mindenki őt várta legjobban, tehát mindenki akkor élvezi legjobban a bulit. Meg a vége szokott még nagyon jó lenni. Ugye még egy lemez felkerül, és akkor még így lehet húzni egy picit, de az meg teljesen világosban van, tehát nincs sötétben. Mindenki tud itt a reggel, megyünk haza, de ennek még megvan a maga hangulata, hogy így az utolsó lemezt így együtt hallgatjuk, míg pörög. Milyen érzés a reggeli fényben hazamenni? Napszemüveggel jó. 10 év ennyit kell visszasétálni az időben, amikor meglátjuk a hőskort, ami teljesen más karakterében is, és minden összetevőben más. Ez a Petőfi csarnok akkori felfutó szakasza, nagyon intenzív idő, Szóri tudna erről mesélni nyilván, de ezek egészen mások, ez ennek a műfajnak a gyökere, ezek a techno-ártsók, amik akkor követték egymást. Ez az idő elég hamar elmúlt, és viszonylag pici szuflája volt neki. Ami most van, az maximum a genezisében közös vele. Miért jó ez annak, aki ide jár? Agynak vagy ilyen teljesen más tartományaira hat, mint más zenék, és egyfajta szeretetélményt nyújt így a monotónia, a ritmusok, és egyfajta kollektív érzést ad. Valahol visszavezet a ősi világokhoz, ugye, amikor szokták mondani, hogy a sámán, meg a tűz, aztán ott táncolnak körülötte tamtamok, meg minden, de valahol tényleg ez a törzsi rituális egyfajta összeolvadás, harmónia, egy univerzummal, vagy mit tudom, egy principiummal, valami ilyesmi. Én például olyan kollektív szeretetélményeket, mint elektronikus zenei partikon sehol máshol nem tapasztaltam. Ismeretlen emberek egymásra találnak, csak a zene alapján egymásra mosolyognak és összeborulnak, tehát tényleg valahol a szeretetről szól ez az egész. Mitől jó egy parti neked? Hát attól, hogy jó zene van, jó közönség van, jó arcok az emberek, attól, hogy mindenki pacsizik meg, szeretgeti egymást, meg ilyesmi, ezek fontosak. Amik mondjuk talán egy rockkoncerten nincsenek meg. Ez a szeretgetés vagy a pacsi, ez hogy van? Hát, hogy egymásra találkozik két ember, egymásra mosolyognak, és akkor tök boldog mindenki, mert jól érzi magát mindenki, és akkor pacsiznak egyet.
Mutasd be a külsődet, mit hoztál létre ma estére? Anyukámnak a köszönet, mert ő varrónő, és mindig ő hozza létre a ruháimat. Van Bécsben egy Biosphere nevű parti, és onnan szedtem az ötleteket, és ott az úgynevezett bionauták, akik itt sima technósok, ők költöznek így. Hajak, festés, ők magukat bionautáknak nevezik, és onnan van az ötlet, és anyukám valósít meg mindent. Te akkor most bionauta vagy? Hát igen, fogamszfüggő is, legalábbis azt szeretnék lenni, de hát közelükbe sem érek. Mi a te kapcsolódási pontod a te koroddal, meg egyáltalán? Én korosztályom, ma így gondolod, azzal semmiféle kapcsolódási pontom nincs, azért, mert mondjuk eleve olyan dolgokkal foglalkozom, ami mondjuk azt az adott korosztályt kevésbé érdekli, tehát egy-két embert leszámítva. Most nem akarok nagyon durva lenni, de akik mondjuk egy klasszikus kultúrában felnőttek, és még máig a klasszikus kultúrának, a kultúra szemszögéből nyilatkoznak erről a világról, azokkal úgy, hogy mondjam, hogy semmiféle kommunikációm nincs, mert úgy nem ugyanazt a nyelvet beszéljük. Én azt gondolom, hogy ezek a törzsi közösségi viszonyok, ezek semmiben nem különböznek attól, amit én kiskamaszként egy ilyen úgynevezett videódiszkóban megtapasztaltam, ahol is így a Trio együttesnek a dádádája ment 82-83 körül, meg a Neoton Family a slágerei. Tehát ezek a közösségi együtthatók nagyjából ugyanarról szólnak, tehát az a vibrálás, ami itt van, és ilyen tülkökkel, és ilyen sípokkal, és nádi hegedűkkel csinálnak, ez gyakorlatilag egy ilyen csehszlovák tornaparádéra emlékeztet, csak ott kicsit szervezettebb volt. Tehát erről a műfajról azt gondolom, hogy nincs benne annyi ideológiailag, mint ahogy azt ennek néhány teoretikusa belemagyarázza. Mi ezen is azon is vagyunk, de hát leszoktunk szólni minden. Ez kutya kötelesség. Engem például, ez biztos életkori sajátosság, egy 30 körül szokott zavarni, hogyha izzadmeztelen férfi testek így hozzám érnek. Tehát azt a fajta komfortot, amit én úgy most már így elvárok, azt egy ilyen parti nem teljesíti be. A súrlódás gesztusa fontos. Azt el kell ülni mindenképpen. Van egy kor, amikor az ember nem képes többet súrlódni, hanem óhatatlan az eset. Mennyibe kerül egy ilyen átlag este annak, aki eljön szerinted? Szerintem 20-25 ezer forint az átlag, amiből egy idősebb ember jól érzi magát, elhozza a barátnőit, de egy fiatalabb 18-20 éves fiúnak vagy lánynak szerintem jegy, egy kis ital, mit tudom én, tehát mindenki saját magát tudja, tehát ilyen maximum 7000, tehát 7000 alatt nem igen lehet szerintem ide elindulni. De mikor érzed magad jól egy bulin? Nyilván én akkor érzem jól magam a saját rendezvényem, hogyha teltház van, mert azért csináljuk. A más rendezvények, jó legyen a zene, jó legyen a DJ, hideg legyen az ital, jó csajok legyenek, ennyi, szerintem mindenki ettől érzi jól magát. Az biztos, hogy a 80-as évek végén, amikor a techno parti világa szárba csökkent, akkor rengeteg sok minden faktor, tényező állt egyszer csak együtt, ilyen koincidencia volt ez az egész. Tehát részben ott volt az, hogy rettenetesen kiürült a rockzene, tehát igazából már kezdett alapvetően nem érdekelni, és nagyon commerce lett, nagyon elüzleti esedet lett. Ugye ennek voltak ilyen ellenhatásai az ipari zenék, meg kifejezetten próbáltak olyan zenéket csinálni, amik ennek szöges ellentétei, és részben a technónak ez is köze van ehhez vonulathoz. Aztán ott van az, hogy technológiailag a samplerek, az elektronika millió módon egyszer csak összeállt egy olyan teljesen új dimenziójú világá, hogy lehet
nagyon gyorsan zenéket csinál. Úgy gondolom, hogy aki naponta foglalkozik ezekkel a zenékkel, DJ-k, parti szervezők, partira járók talán, bár ők nem is feltétlenül annyira, de azoknak van füle arra, hogy mi egy hang. Tehát most már hangok szerint is én is úgy is veszek lemezeket, hogy ebben milyen különleges új a basszus, vagy milyen olyan ugyanaz a szám, amit mondjuk 10 éves sláger volt, most megcsinálnak, teljesen másképp szól, sokkal több egy-egy hangnak a mélysége. Ezek itt a szintik, ez egy kis Nord szinti, aminek az a lényege, hogy igazából üres, tehát te rakod össze az egészet. Tehát egy úgynevezett nyitott architektúrájú szintetizátor, ez meg ennek az ellentétleit mög csak ilyen preset dolgokat lehet tekergetni, ez egy groovebox, ez egy sample, és akkor én ezt azzal szoktam használni, hogy körbe küldöm a gépbe, a számítógépbe a cuccokat, és akkor átfut ezen, és akkor itt lehet még így effektezni élőben, amit csinálok. Ez a keverő itt a hangkártyának, ami a számítógépben van, annak a különböző kimenetei vannak ide rakva, és akkor lehet, hogy egyiket ide bedugom, onnan kijön, ide befut. Ez egy effektprocesszor, ez itt a lelke az egésznek a patch bay, itt lehet a srácokat, a hangokat bedugni az egyikből a másikba, és ki. Tehát nem kell itt a kütyükbe dugdosni. Az ott az utazótáska? Igen, ezzel szoktam vinni. Akkor ez itt a nagy sámán dolg. De ezt nagyon ritkán szoktam használni. ...98-ban nyílt a klub, tehát gyakorlatilag elmúlt 4 éves. Magyar és külföldi DJ-k, de többnyire magyar DJ-k, tehát itthoni DJ-k azok, akik játszanak nálam, és az ország minden pontjáról. Valahogy kiment a divatból a klub. Kiszorítják a nagy partik, ugye a mennyiség kiszorítja a minőséget. Tehát hétről hétre vezetni, föntartani egy klubot azért az egy komoly feladat, ugye? Embereknek munkát adni, adminisztrációt végezni, a bérleti díjat kitermelni, akkor a programot, a műsort folyamatosan föntartani, ugye hétről hétre, azért ez egy feladat. A szponzorok azok általában ugye a mennyiségre mennek, tehát az, hogyha mondjuk egy 4000 fős klub lenne és minden nap nyitva lennénk, akkor talán jönne a szponzor. De akkor viszont már nem lenne rá szükség. Így csendes kis, szerény kis körülmények között elkínlódgatunk. Ezekkel a gépekkel fogunk játszani. Tulajdonképpen ugyanolyanok, mint a hagyományos hangszerek, csak nem úgy kell kezelni. Tehát nem billentyű, nem fújós, nem vonós, hanem elektronikus. Tehát gyakorlatilag azért live act, ugye, hogy élőben születik meg a zene, gyakorlatilag egy nagy improvizációt képzeljetek el, ami mondjuk a fejünkbe előre már megvan, és az alapok a szekvenszerbe, tehát a vezérlőrendszerbe be van rakva, de amikor játszunk, akkor kell kitalálni, és akkor kell rögtönözni. Tehát ennek tulajdonképpen ez a lényege. Tehát nem lemezjátszó, nem CD-játszó, nem előre fölvett hangzóanyagot keverünk össze, hanem itt találjuk ki, és kétszer ugyanúgy elképzelhetetlen ugyanannak a dolognak az előadása. Tehát gyakorlatilag minden egyes alkalommal újra nulláról indulunk, és nullán fejezzük be. Nálam működik minden. Nálam működik minden. Hogy hangot kéne csinálni. I'm
szinte minden nagyobb előadásomban, amit csináltam a Trafóba például, abban megjelent már a parti kultúra valamilyen legalábbis vizuális része. Azt találtam ki egyszer, csak nem is tudom már miből jött az ötlet, hogy valahogy összepasszol ez a két dolog, az ősi magyar tánc, csapásolós táncoknak a ritmusa, passzol a mai techno világ alapképletével. És ez az előadás, amit ma látunk, ez ilyen erre született zenét, tehát elektronikus tánczene, erre táncolnak az Ürömi Öröm hagyományőrző néptánc műhely néptáncot. Csak hétvégén partiznak emberek, vagy hétközben is? Persze, hogy hétközben is partiznak, például itt van az After Work Party, amit így nyomnak Angliában például, amikor azt kimondottan a jápi menedzsereknek találták ki, hogy munka után 5-kor aktatáskor lerak, elmegyünk a klubba, és 11-ig toljuk. És akkor az összes feszkó lement, és akkor másnap megint csinálunk a tőzsdén 3 milliárdot. Ez van. Igazából ez egy érzelmi folyamat egy partin ott lenni és azt végtáncolni. Szerintem egy jó DJ ez mindig először is megfogja a közönséget, aztán elviszi őket valamerre. Tehát először, hogy mondjam, ez ilyen hipnózis, hogy először gyertek, tehát hogy bólincsatok rá a dologra, hogy igen, ezt akarjuk, ez jó, és akkor utána el lehet menni. Például akár el is lehet lazítani. Általában ezeken a bulikon abszolút nem gondolnak a DJ-re, tehát arra nem gondolnak, hogy legyen egy kvázi művész bejáró, tehát neked általában az ilyen 40 kilós cuccod, át kell verekedned magad a tömegen. És akkor jön a set, és utána 2-3 óra után jön az ilyen deliriumos, ilyen üldögélés valahol egy sörrel a kézben is. Olyankor az ember tulajdonképpen egyfajta ilyen fura mentális loopban tartózkodik, vagy legalábbis velem így szokott lenni. Aztán persze mondom, nagyon sokféle ember van, tehát van, akinek ez az egész, ez egy ilyen vidám, világi helyzet, és utána megyünk csajozni, vagy bármit. Tehát, szóval sokféleképpen, én csak azt mondom, hogy velem hogy szokott ez történni. Tehát engem általában nagyon, nagyon behúz maga ez a tevékenység, és utána nehezen jövök ki belőle. Az ideális az, hogy én ott tudok lenni, hát minimum egy órával előbb, mert akkor tudom, hogy mi volt előttem. Mert ez nagyon fontos, hogy tudjad, hogy ott mi van aznap este. Egyrészt milyen zenét játszanak, és tehát hogy milyen hangulat. Tehát úgy nagyon rossz játszani, hogy beesel az utolsó pillanatba, és akkor azt se tudod, mi volt előtted. És azt se fogod tudni, hogy mi van utána. Hogyha sokat játszom, tehát én 3-4 órát, akkor sok lemezt viszek, és mindenfélét. Hát olyan 200 lemez. Körülbelül. Hát van, aki 60 lemez, 40 lemezzel megy. És akkor játszik egy órát, és nem is tud többet. Mert nincs is nála több lemez. Nagyon sokan játszanak. Sőt, előre úgynevezett szettet, tehát hogy mindig ugyanazt játsza, ugyanabban a sorrendben. Játszott előttem Sopronba egy osztrák DJ, annak a lemezjátszó alatt volt egy papír, és néztem, hogy mindig nézi. Ott volt a sorrend. Én soha nem tudom, hogy mi lesz a következő.
csomó olyan zenét viszek magammal, brazil indiánoktól kezdve, 64-ből. De ha én ezt úgy rakom bele a zenébe, hogy te észre se veszed, akkor jó. Azért is jó olyan zenébe rakni váratlan dolgokat, amit ismer mindenki, mert akkor tehát akkor mindenkinek kiderül, hogy ez most valami más, mert hát ezt én ismertem, de ez nem ilyen volt. Ez már elég régen benne van a kultúránkban. Lehet, hogy mi nem találkoztunk vele, de a gényeinkben biztos hordjuk meg, hogy a gyökereinkben benne van az, hogy a dobon táncolni, az nagyon jó dolog. De utána hogyan lehet visszamenni a hétköznapokba? Vagy meddig lehet azt csinálni, hogy külön választod az extázist, és utána meg beállsz a sorba? Extázis nélkül nincs hétköznap se. Szóval az nem hétköznap, amelyikben nincs extázis. Szóval, ha nincs extázis, akkor nincsen semmi. Akkor semmi nincs. Hogyha nem lett volna a proletár forradalom ilyen nagyon extatikus, akkor nem lett volna. Szóval akkor egy ilyen kis lett volna, pörgés, hogy páran föllázadnak és majd csinálnak valamit. Ez a lényeg. Szerintem ebben az életben, ugye, hogy amikor kiszállunk a kis testünkből és egyesülünk valami közös energiával, amit mi magunk tolunk. Mi mindannyian ott a körben. Mondjuk szerintem a legkomolyabb DJ-k azok a DJ-k, akik olyan zenét tudnak úgy játszani, amiről te azt gondolod, hogy én ezt meg se bírom hallgatni. Tehát, hogy én ezt ki nem állhatom. De ahogy az a DJ játsza, megőrülsz tőle. És nem is érted, hogy lehet, hát te ezt a zenét nem szereted. De ahogy ő játsza, hát megőrülsz. És mondjuk van, aki a szarból is mindent ki tud hozni. És van, aki pedig ott van az arany a kezei között, és elunod magad. És nekem azért volt ez nagyon jó, amit tegnap láttam itt, hogy tuhig van a hely, és mindenki felemelt kézzel tolja. És mindenkinek így a fülégér, a szája úgy vigyorog. És így mindenki a legtöbb energiát, ami csak kijön belőle, ezt így beletolja egy térbe. És egy óra múlva érezhető, hogy valami van, az így érinthető, megfogható. Azok vagyunk mi. You know, when you work all day, I work as a lawyer in New York, in Manhattan, and when I go to a party, it's completely different, and I can kind of feel the emotions that I don't have in my day life. I've been to many places in Europe. I've been to Prague, I've been to Berlin, I've been to Love Parade, but I think Budapest can really rival other European cities. It's really great. In the USA, everyone is very, very shy, and it's so slowed down, and the clubs close at 2 o'clock in the night. And here, everyone is really freaking out, and it's so amazing because, I mean, even in New York, everyone thinks New York is like the biggest town in the whole wide world. But here, it's, I mean, what time is it? It's like 3 o'clock in the night, and I mean, the party's still going on. DJ-nek lenni? Hát én úgy gondolom, hogy ebben a stílusban, amit én játszom, abban igazán nem kérdés, mert ott nem számít, hogy valaki mekkora, meg milyen színű, meg nő vagy férfi, mert ha igazán jót csinál, és igazán átérezve csinálja, akkor szóval lehet, hogy amikor éppen odaállok a pultra, egy pillanatig kétkedve néznek, hogy most mi lesz, vagy ez most furcsa, hogy egy nő, meg kis törékeny, de amikor elkezdődik a zene, akkor ez mindenki elfelejt, és csak a zenét élvezi.
mondanál egy pár szót arról a korszakodról, amikor még nem voltál DJ. Miért jártál partikra? Az egyik legjobb időszak volt, amikor ezt a formát, ezt a mulatásnak ezt a formátumát megismertem. Ez olyan 96-ban volt szerintem, és iskolás voltam, vagy valami ilyesmi, de nagyon azonnal ugyanazt éreztem, mint most, hogyha egy jó parti megvalósul. Szabadságot egyszerűen, végtelen szabadságot. Teljesen olyanok, mint a voodoo papok, mert egyfolytában manipulálják az embereket, tehát annyira befolyásolják a zenéjükkel, mert egyszerűen ráhangolják, mert a zene az nem csak arra jó, hogy hallgass, hanem megérts. És ha már megérted, akkor már nagyon a tiéd, és nem veheti el senki. Diszkókat például nem ritka az, hogy sörös üveggel verik fejbe az ember. Itt partin nincs ilyen, és ezért jó. Meg itt tényleg barátságosak az ember. Nem azt nézik, hogy mit csinálsz, meg hogy nézel ki, hanem azért jössz, mert ezt a zenei stílust szereted. Nem néznek ki azért, hogy te mit keresed itt, hanem egyszerűen, jöttél bulin, akkor bulizzál, gyere. És akkor mindenki haver, mindenki barát, és mindenki azt csinál, amit akar. Készültök-e valahogy, amikor mentek partizni? Hát ez olyan dolog, hogyha jön egy part, és akkor így 5 percen belül menni kell, akkor megyünk. Szóval nem készülünk. Nincs készülés. És akkor az tuti jó. Gyorsan összekapunk, már rohanunk is. Gyakorlatilag ott vagyunk a John Travolta 1978-as igazságainál. Tehát azt jelenti, hogy ez a dolog hihetetlenül fejlődésképtelen, mert ott is ugye arról szólt, hogy egész héten hajtod a melódat, ahogy ugye a hungári együttes énekelt a Kaszinót vízben, vagy miben, és hogy hétvégére felveszed az új ruhát, és kifényezed a csukát. Tehát azt gondolom, hogy annyira szűkek ennek a műfajnak a keretei, és annyira nem tud megfogalmazni semmit, azon túl, hogy érezd magad jól, hogy tényleg csak lárpullár, kimondottan szórakoztató zeneként értelmezhető. Én úgy látom, hogy ennek a zenének, ennek a stílusnak egy nagyon nagy jövője van, ennek az underground technónak. És én ameddig érzem, hogy jó, tehát ameddig nem vagyok egy öreg néni, addig gondolom, hogy szeretném csinálni. Tehát minél tovább. Én nagyon érzem, hogy van értelme. Minden egyes partin, amikor az emberek átérzik a zenét és az együttlétet, akkor az egy nagyon jó és egy nagyon pozitív élmény, és érdemes csinálni. Összművészeti fesztivál, ahol próbáljunk több művészeti ágazatot egybe csoportosítani, tehát a képzőművészet, a zene és a filozófia, amit itt találkozik. Az egyik elem az a ray painting, ez a sugárfestészet, ami a Frankhegyen nőtte ki magát, de máshol is csináljuk. 18x18-os üveglapokra készülnek ezek a képek, azután az bekerül egy nagy vetítőgépbe, és ez a színes fény végül is, ami kivetül a falra. És a ray paintingnek végül is ugyanaz a célja, mint a zenének, hogy az embereket belehelyezzük ebbe a térbe, tehát hogy ne kívülállók maradjanak, hanem a kép nagysága által belekerülnek az egészbe. Tehát mint a képbe benne lennének az emberek.
minden szubkultúrának megvolt a preferenciális droga. Tehát a rockban ugyanúgy megvoltak a drogok, ugye ott Woodstockban, ha jól tudom, LSD-től mosolyogtak annyira. Aztán ugyanígy a elektronikus tánczenéknek, ugye, ami szintetikus zenék, így ahol szintetikus drogok a preferenciális drogok. Ezek nagyon ki vannak kísérletezve ezek a drogok. Van egy Alexander Shulgin nevű kaliforniai vegyész, aki ugye elmúlt 30-40 évet ilyen különböző extazi fajták előállításával töltötte, és mondjuk ő egy elég nagy szakintély ebbe a dolgban, ő teszteli is, meg minden. Tehát azt hiszem még állami támogatást is kap a kísérleteire. Az ecstasy, az MDMA, ez az a cucc, ami a boldogság, mondjuk így a boldogság hormonokat ingerli az agyban, és nem is tudom, tulajdonképpen nem halucinogénnek szokták mondani, de valójában egy érzelmi drog elsősorban, ami a gátlásokat és a szabálykövető emberi magatartást egy picit visszább és inkább az oldottságra és az egymással való együttlétre hegyezi ki az ember. Ezekkel a legnagyobb baj az, hogyha nem engedjük, hogy kialakuljon a fogyasztásukat övező kultúra, hogyha az emberek egész pontosan nem tudják, hogy mennyit, miből, milyen alkalmakkor értem, mi kell ehhez, hogy tulajdonképpen nem tudják, hogy mit is akarnak, csak egyszerűen szedik be a cuccokat, az tragédia. Amit láttunk magunk mögött, ez a Party Service standja. A Party Service a Kék Pont Rock konzultációs központ és ambulancia úgynevezett megkereső szolgáltatása, aminek az a lényege, hogy ez egy ártalomcsökkentő szolgáltatás, tehát nem foglalkozunk drogprevencióval a szó klasszikus értelemben, tehát nincsen megelőzés, hanem információnyújtás és konkrét segítségnyújtás azoknak, akik a partin bármilyen bajba keverednek, vagy pedig ezt a bajt megelőzzük. Értem ez az, hogy friss vizet kapnak nálunk, plusz tablettát, vitaminokat, szőlőcukrot és minden olyan ártalomcsökkentő eszközt, amellyel az esetleges droghasználat ártalmait a legminimálisabbra tudjuk csökkenteni. Nehéz azért kiszakadni a gondokból, meg a mindennapi hülye problémákból, és esetleg egy ilyen drog az egy picit rásegít és ki tud nyitni. De biztos, hogy ha az ember sokat csinálja, akkor megint csak önmagába visszakerül, tehát hogy nem sokáig ez mint egy ilyen impulzus adó tud működni, de aztán utána már nem működik. Valaki mondjuk elkezd partizni 18-19 éves korában, és mondjuk átpartizza mondjuk a 24-25 éves koráig, majd pedig kiszáll. Most az, hogy ebben a pár évben mi történik, az a fontos. Az, hogy itt érik őt olyan ártalmak, amelyek majd esetleg valamilyen egészségügyi vagy szociális károsodást okoznak nála, és ezzel belecsúszik egy erősebb droghasználatba, hogy ezt a folyamatot át tudja vészelni úgy, hogy van neki nagyon szép 5 éve, pedig használt szereket. És azt, hogy itt jön be a Party Service, hogy ezt szeretné elérni, hogy ez az 5 év úgy teljen el, hogy csak a szórakozásról szóljon. Hogyha valaki átérzi a zenét, ahhoz nem kell drog. Ha valaki nem kell drog, de az ilyen partikon azt leszögeztetjük, hogy az emberek 70%-a használ. Azért, mert nem érzik a zenét. Érted? Hogyha én lejátszok egy zenét, én szoktam DJ-skedni is, hogyha én lejátszok egy zenét, akkor át kell, hogy érezzem. A véremben van a ritmus. De attól még az emberek 70%-a drogozik. Lehet, hogy a 70%-a drogozik. De én nem találom meg csak a 30%-ot. Nem feltétlen ostobaság az, hogy valaki zenétet drogozik. Nem tartom ostobaságnak, nem. Én egyáltalán nem tartom helytelennek. Azért, mert én voltam olyan partin, most lehet, hogy ez nem a témához tartozik, de ugye, ha már a drognál tartunk, van ez a lufi. Nem tudom, ismered, de... Nem tudom, mi az a lufi. Magyarázd el, hogy mi az a lufi. Te, mint nem drogos. Én, mint nem drogos, dinitrogén-oxidból áll, amit altatógázként használnak az orvosok. Na most az ilyen partikon szoktak lufit árulni, ugye, amiben dinitrogén-gáz van, és hogyha ez beszívja az ember, akkor egy kicsit olyan kábult lesz, idézőjelben. Én, mint nem drogos, ezt most elmondom. A techno részlegnél árulták ezt a lufit, és találtam agresszív embert, aki el akarta tőlem venni ezt. A lufit. Komolyan mondom. Te, aki nem drogozó, ott volt nálad egy lufi? Egészen véletlenül.
A golfpartik azok legtöbbször szabadban vannak, és legtöbbször megnézik, hogy most mit tudom én, hol tölte van, full moon party, ilyen party, olyan party. A goások azok mindig hangsúlyozzák ennek az ilyen transzcendens spirituális jellegét ennek a dolognak. Nagyon sokat támaszkodnak az indiai világra, a kis színes indiai ez, meg kis színes indiai az, meg rengeteg füstölő, meg az egésznek van egy ilyen misztikus valamilyen. Ők is általában ilyen pszichedelikus drogokat használnak, és a maga a zene is ilyen hömpölygő folyamat. A mai ember, aki annyira a rohanásban, annyira a szavaknak a tömegében él, szüksége van arra, hogy legyenek olyan alkalmak, mikor a gesztus, a tánc, a zene uralja a szívét, lelkét, a világát, és a parti az egy ilyen hely. A mai embernek igénye van arra, hogy ebben a túl intellektualizált, túlságosan is a szavakra épülő világban tudjon sokkal inkább visszatérni ezekhez az ősi gyökerekhez, amely nagyon jól megjelenik itt, szinte törzsi világban érezzük magunkat sokszor a partin, és ez nagyon jó. Milyen szakmád? Igen, hát ez egy érdekes dolog, én szerzetes pap vagyok, a szalézi rendtagja, ifjúságneveléssel foglalkozó szerzetes rend, és valahol ez is hozott engem ide. Talán furcsa, hogy egy pap, szerzetes pap itt táncol a fiatalokkal, de mi pontosan egy olyan rend vagyunk, hogy szeretnénk ott lenni, ahol a fiatalok vannak, szeretnénk megérteni az ő világukat, és így foglalkozni velük, és azt hiszem, hogy ehhez hozzátartozik az, hogy megnézzem ezt a sajátos szubkultúrát is. Amit itt látok, ezek mi? Nevezhető étrendkiegészítőnek, de hát úgymond stimuláló hatású növényi anyagok. Gyakorlatilag tele van vele a földünk még egyelőre. Főleg Dél-Amerikából származnak ezek a növények. Ezeknek a kivonatait tartalmazzák. Mi az előnye? Az előnye, hogy életben maradsz. Tehát amellett, hogy jól érzed magad egy bulin, nem károsítja a szervezetedet. Az is nagyon fontos számomra, hogy ezekben lehet tudni, hogy mi van. Még ha az ember kimegy az utcára, vesz egy szintetikus kábítószert, nincs semmiféle garancia arra, hogy abban éppen mi van és mennyi. Vele kezdtem tavaly nyáron, megettem 2, és így nagyon-nagyon kellemes érzés volt. És azóta is az egyik kedvencem. Itthon ez egy elég zárt kaszt, goások. Ezek a kasztok, ezek nem vegyülnek, sajnos. Tehát a goásokat ki lehet kergetni a világból a break zenével, a drum and bass-eseket ki lehet kergetni a goával, és mindenkit minden mással ki lehet kergetni. Ez szerintem egyébként ez egy katasztrófa. Tehát amikor az egész műfaj elindult, a techno úgy általában véve, akkor hihetetlen nyitottság volt és formakeresés. És mindenki nagyon sok mindennel foglalkozott, és hallgatott, és ennek mintha vége lenne, és ez elég szomorú. Szépen finoman kell leszállni, szépen visszaérkezünk. Hát olyan, mint hogy ejtőernyőről kiugrani a repülőből veszélyes, de ha leszáll, utána már könnyen lelép róla az ember. Szóval itt is le kell szállni, szépen a történetben le kell hozni a partit, és onnan már utána tulajdonképpen bárhova. Szóval el lehet menni dolgozni. Leülhet az ember egy irodába alvás nélkül, 6-8 órát még biztos, hogy tud utána dolgozni, hiszen annyi energiát kapott,
annyi új ötlettel, annyi új dologgal telítődött fel, ami biztos nagy segítsége lesz a hétköznapokban.